Üdvözlök mindenkit a Szűgyi Kutyás út bemutatóján. Először is szeretném bemutatni a résztvevőket. Legszélén Csaba áll, német vizsla 7 hónapos kutyusával. Következő Mónika, Boszkó nevű 3 éves kann-német juhász kutyájával. Következő Zoli, Zeus nevű 3,5 éves német juhász kutyájával. Mellette Évi áll, Fanta nevű 2 éves Golden Retriever kutyusával. Végül, de nem utolsó sorban Niki, Zeus 3 éves német juhász kankutyájával. Tapsoljuk meg a kutyusokat! Láthatjátok Zeus, Boszkót és Fantát, miközben fegyelmező gyakorlatokat hajt végre, Zeus pedig fegyelmezetten ül középen, és láthatjátok, hogy a kutyák csak a saját gazdájuk parancsára hallgatnak, és Zeus nem foglalkozik közben, hogy a többi kutya mit dolgozik. Ezek a gyakorlatok jelentik a kiképzés alapjait. Ha ezeket a kutya kellőképpen elsajátítja, akkor lehet tovább lépni a kiképzéssel. Most láthattok egy behívást. Ezeket a gyakorlatokat sajátítja el a kutya a legnehezebben, hiszen ülni, állni és feküdni magától is tud, de ha ezt mind utasításra kell végrehajtani, az sokkal nehezebb feladat számára. Elmondanám még Fantáról, hogy egy working tesztet nyert, amin első helyezetet ért el. Ez egy olyan verseny, ami a saját fajtájának megfelelő verseny, amiben a kutya fegyelmét, együttműködését és apportolírozási képességét mutatják be vízen és mezőn egyaránt. Láthatjátok még, hogy a különböző feladatok elvégzését lehet kézjelre és hang alapján is utasítani a kutyákat. Láthatjátok most, hogy Boszkó kézre ül, áll és fekszik. Egy hangadást láthattok, és Fantától is ugyanez. Tapsoljuk meg őket! Egy apportírozást fogtok látni, Boszkótól és Fantától is egyaránt. A kutyusok megkapják a parancsot, ami most hozt, megkeresi az apportot, és a gazdája elé kell vinni, le kell ülni, és úgy jelezni, hogy megtalálta az apportot. Tapsoljuk meg őket! Függetlenül attól, hogy hány kutya áll mellettük. Most egy maradást láthattok. Feel the energy inside. Chili bowl.
Taliban. Shoot. Fire! Feladatok egyszerűnek tűnik, így kívülről nézve, de a kutyának és a gazdiának is nagyon hosszú és kitartó munkával lehet ezeket elérni. Most egy behívást láthattok. A kutyusoknak is egy elég nehéz feladat ez, hiszen sok érdekes dolog veszi őket ilyenkor körül, de akkor is csak a saját gazdájához szabad menni. Érosz láthatjátok a pályán, aki egy 11 hetes kutyus. Annyit kell tudni erről a kiskutyáról, hogy pici korban elkezdjük a tanításokat. 8-10 hetes korban jutalomfalattal megtanítjuk láb mellett menni, megtanítjuk jutalomra leülni, feküdni, állni. Ebben a korban ennyi nekik bőven elég, és erre fogjuk építeni a többi gyakorlatot. Tehát az a lényeg a kutyusnál, hogy figyelje a gazdit, felnézzen rá, és ha megtanuljon mellette, láb mellett pórázon menni. Ez már nagyon pici korban, mint ahogy mondtam, és 8-10 hetes korban elkezdjük a kutyussal. Majd ezután, ahogy építjük fel a kutyákat, hogy egyre idősebbek lesznek, meg fogom mutatni egy másik 6 hónapos kutyussal is, hogy hogyan lehet haladni velük, és hogyan lehet ezt a gyakorlatot tovább folytatni, hogy egészen olyan ügyesek legyenek, mint amilyet az előbb a nagy kutyákkal lehetett látni, hogy pórázon mennek, ülnek, állnak, feküdnek, tehát magyarul engedelmes gyakorlatokat hajtanak végre. Annyit még hozzátennék, hogy Szűrbe 97 óta működik ez a kutyás klub. Ide lehet jönni a kutyusokkal, a foglalkozások ingyen vannak, el kell hozni és gyakorlunk velük. Ezt a tárgyat, hogy hová lett eltéve, és akkor megpróbáljuk megkeresni. Engedd elő, forrálni! Vedd le a forrát! Tapsoljuk meg őt! Tapsoljuk meg őt! Tapsoljuk meg őt! Finom kolbásszal kínálja meg a kisfiú a kutyusokat. A kutyának nem szabad ezt elfogadni, hiszen az élelem akár lehet mérgező is, és a kutya legrosszabb esetben bele is halhat. Tapsoljuk meg őket! Láthatjátok, hogy Zeus támadás alapján ártalmatlanná tette a bűnözőt.
Tapsoljuk meg Boszkót is. Tudni kell, hogy ezek a kutyák csak akkor támadnak, hogyha veszélyhelyzetet észlelnek. Munkával lehet ezt megtanítani, hogy tudja a kutya, hogy pontosan mikor kell neki támadni, és mikor kell a gazdájának szót fogadni. Most pedig fürkészést fogtok látni, ami az IPO 1-es vizsga alapfeltétele. Boszkó fogja ezt a feladatot végrehajtani, meg kell keresni a segédet a sátor mögött, megkapta a parancsot fürkét, és hangjelzéssel kell jeleznie a gazdájának, hogy megtalálta a személyt. És most pedig egy elmenekülést fogtok látni, amiben a kutyának parancs nélkül kell ártalmatlanná tenni a bűnözőt. Tapsoljuk meg őt! Tapsoljuk meg őt! A jutalma pedig a védőkar megszerzése. Gyermektől. Tapsoljuk meg őt! Tapsoljuk meg őt! Gyertek le a pályáról teljesen. Zeusszal és Boszkóval fogjuk végrehajtani ezt a feladatot. Tapsoljuk meg őket! Ennek a feladatnak az a lényege, hogy a kutyák ilyenkor csak a védőkarral, segédre koncentrálnak, és nem foglalkoznak a közvetlenül mellettük dolgozó társukra.